van is egyszeres üvegekben. Megmondtam, kérem, 20 litert egyszerre. Fürödni szeretne a kisasszony. Dírzában! Remélem nem szégyenlősek az urak. Ugyan? Tudok én erről az emberről még cifrábbakat is. Mondja. Ezt a férfit, ezt a makulátlan embert úgy hívják Komáromban aranyember. A boldog fél. Na! Tudnék én arról egy mást mondani. Kivel és hogyan csalogatja a márvány arcú ittfesét. Azt hiszem kifutna a világból ilyetnél. Nevezze meg a segédeit. És ha valaki orvos ért,